Nem vettem fel, most csak így látni lehetett. Zevegyen ez holnap 12 órakor lejátszák. nem vettem fel. Nem annyira. Furka? Az MTV-n megy az ének hónap ma. Furek! Szól a Viki. Ne aludjál, jó? Lassan nem ülj itt aludni, úgyhogy ne aludjál. Mit mondod? Kocsmába van, azt hiszem. Kocsmában vagy, hogy könyökülsz? Pedig nem kocsmába vagy. Meg nem Kocsma, ez étterem meg cukrárba egyet. Meg ne fütyüljél. Az meg a másik, angyal. Ne fütyülj, bazd meg! Fütyült, bazd meg! Elvered az ősök csöndjét. Gergő, a gyilkos fütyül, a gyilkos. A gyilkos, az a rohadt. Ha mondom, bazdmeg, gyilkos fütyül, itt van már az erdőn. Főnök, ne basztasd a nyakamat, basz meg meg! A 100 zsibba! Mi? Esküszöm. Hazamegyek a Zsinórért, azt klubba rátoljuk. gép. Holnap már simán. Jó van. Mi majd Fölkötöm magam máma. Mit? Mi majd tudnám bizonyítani. Ez Furko, Paradise. mutass valamit. Lenne a klubba. Ez Paradise. Brékelj egyet, Furkok, ha megkérhetlek. Elmegyek haza Zsinórért. Viki! Ne menjél haza. Úgyse rakhatjuk rá. Nem akarsz, nem. Szóljál neki, hogy valami igazán light is. Jaj, de ne fektes meg. Húzd már föl, bazd. De hogyan, bazd, hogy nehéz, mint a dög. Jaj, teszi ám magát, nincsenek semmi baj. Jaj, de rohadt nehéz vagy, gyerek. Jaj, ne tedd már meg a hülye gyerek. Mi a fasznak visszabasz meg, anyádnak megmondolak? Mit csinálna semmi? Semmi. Jaj, te. Én megmondom neki, azt kész. Hát meg át, mert mit mondsz? Gyere, hallgass. Uncle Ben. Hát elmegy. Miért menjek el? Azért hozom benne. Na jó, rá fog parálni. Nem kell még karcsiba, nem kell hazavezetni. Majd Ráér, hazavisszük. hadd ürüljön belőle. Sokat üvöttük ki. Én miattam mehetem. Nem, mert Nem mehetsz, Furko. Menj innen, légy. Basszus.